Üdvözöllek, dicső Zemplén, nagy elődeik lakhelye, Rákócziak, Kazinci, Kossuth, mennyi egyszerre. A csapatoknak a saját maguk által Zemplénről írt versüket kellett előadniuk. Ez csak az egyik feladata volt a Fényes Újhely Fényes Zemplén idegenforgalmi vetélkedőnek. A Városvédő és Szépítő Egyesület már több évtizede rendezi meg az általános iskolások számára meghirdetett versenyt. Az idei megmérettetésen 13 hazai és felvidéki csapat mérte összetudását. Én, mint Nagytárkány községből vagyok, és onnan is származom, hát én óriási lehetőséget látok benne, és rendszeresen a polgármester úr, Kopasz József is rendszeresen tartja Sátoraljaújhely városával a kapcsolatot. Minden ilyen versenyre, mint a Fényes Újhely című idegenforgalmi vetélkedőre, vagy a Rákóczi versenyre mi rendszeresen részt is veszünk. A versenyre való felkészülés során számos tananyagon kívüli plusz információhoz juthatnak a fiatalok, hiszen a sokrétű megmérettetésen szülőföldjük természeti, kulturális és épített örökségei mellett Zemplén kiemelkedő egyéniségeiről is kérdezik őket a szervezők. Ezek a feladatok nem könnyűek. Az anyag, amiből a gyerekeknek fel kell készülni, elég sok. Sátoraljaújhely és környéke, Sárospatak és a szlovákiai részek közül Zemplén, Terebes, Borsi, természetesen ezek a jelentősebb vidékek, illetve néhány Zemplénhez kötődő híresség, Kossuth Lajos, Andrássy Gyula, Kazinci Ferenc, Rákóczi Ferenc. A vetélkedőre szerzett ismeretanyagok nem vesznek kárba, hiszen a gyerekek a későbbiekben családjukkal is felkereshetik azokat a helyeket, melyekről tanultak, és bizonyítja számukra azt is, hogy mennyire fontos a szülőföldhöz való ragaszkodás. Rengeteg olyan érték van a környékünkön, akár földrajzi, természeti adottság, akár épített örökség, akár maga a vármegye múltja, annak alakulása, vagy a városról ne is beszéljünk, amelynek a kutatása egy gyerek számára, hogyha igazán beleéli magát, akkor hatalmas tárat jelent. A nemes versengésben minden csapat ügyesen teljesítette a megoldandó feladatokat. A vetélkedő győztese végül a Sátoraljaújhelyi Esze Tamás Tagintézmény csapata lett, megelőzve az Árpád-házi Szent Margit Általános Iskola és a Nagytárkányi Magyar Tanítási Nyelvű Alapiskola diákjait.